Sziasztok! Ebben a mai videóban egy Minecraft sorozatot fogok indítani. Méghozzá az a célunk, hogy kivigyük a játékot, illetve megcsináljunk minden achievementet, vagy advancement-et. És igazából így ennyi, meg hogy nem tudom, látjátok, nagyszerű, és akkor hát hozzuk létre. Én általában könnyű módba szoktam játszani, nem szeretem normált, sem a nehezet. És én bónusználat nem szoktam. Igazából a koordinátákat azt bekapcsolhatjuk. A napokat is mennyit játszottuk le. És TNT robbanás se kell, nem szeretném. Tilt drops, az se, és akkor most létrehozunk mondjuk egy nem tudom mi világot. Random legyen szerintetek, vagy válasszuk ki. Szerintem én kiválasztom most, vagy nem tudom, igazából. Tudjátok, hogy legyen random a világ, úgyhogy létrehozzuk, és létrehoztuk a világot. Jobban látszik szerintem. Egyébként már rég nem volt videó, sőt 3 évvel ezelőtt volt utoljára. Itt felraktam YouTube-ra. Hát ezt a részt igazából egy ilyen 15 percre tervezem. Ezt a Minecraft részt. És valószínűleg holnap jön a második rész, vagy holnap után. Ezt még nem tudom pontosan. És írjátok meg a kommentbe, hogy shaderrel játszak, vagy ne shaderrel. Sajnos még nem tudom felvenni PS4-ről a videót, ugyanis nincs PS Pluszom, de megígérem, hogy lesz, és jobb lesz a minőség, meg minden, nem kell telefonról videózni. Na, ez egy eléggé szép világ, ahogy elnézem, úgyhogy neki is látunk. Látszik, hogy már van egy bárány, meg egy malac, meg endőrben, amivel nem szeretném lenézni a szemébe. Ja, egyébként nem meg ilyen a skinem. Ilyet meg kommentben, hogy 10/3-as. Szóval igen, legyőzzük a sárkányt, megcsináljuk az összes advancement-et, meg amit akartam, igazából megépítek. Szóval látsz, hogy gyors le is csapjuk. Nem megyünk kőért. Egyébként ebben a részben szeretnék mondjuk egy full basszettet, ami lehet nem fog összejönni, de szeretnék, illetve hát igazából ennyi ebben a részben, ezt tervezem, hogy milyen fullos basszett. Hogy legalábbis minimum egy kis szettünk legyen. Vaskard, azt nekem szerintem akkor volt a vége ezt a videónak, és akkor holnap vagy holnap után jön a következő. És amikor megöljük a sárkányt, azt mindenféleképpen live-olni fognak, élő adásba fogunk lenni. Ennyi kő elég is lesz. És egyébként van egy jó barátom, úgy hívják, hogy Dylan X, úgy van fent. Mindenféleképpen nézzétek meg a videóit, mert szerintem jó lesznek, neki is van Minecraft sorozata, úgy tudom, akkor hardcore sorozata is van. Én azért nem kezdek el hardcore sorozatot indítani, mert félek, hogy már az első nap meghalok, és akkor nem tudok újraéledni. Kéne még fa. Távolban van, hogy gyors elmenjünk oda.
van baj. Még nem fogunk meghalni. Remélhetőleg. Kaptam trófát. És most jöttem először malachús. Hát szerintem egy ilyen 15-öt kiszedünk, mondjuk, és nem annyi elég lesz, és talán keresünk egy bányát. Meg még kicsit ölünk, és ja. Nagyon szeretem ebbe megcsinálni a vasszettet. Következő részben szerintem egy gyémántokat fogunk keresni. Harmadik részben házat tervezek építeni. Negyedikben szerintem az endbe, és 5-6 és pedig meg szeretném ölni a végzett sárkányt, vagyis az Endragon, és úgy kivinni a játékot, és a többi részben meg azt csináljuk, amit akartok. Egyébként 19 bőven a 4 lesz. Megcsináljuk az advanced-teket, utána építgetünk minden. Jó, éhes vagyok játékba. Becsapunk malacot, tehenet. Meg malacot is. És egyébként igen, PS-re játszok. PS4. De a következő részben azt tervezem, hogy billentyűre fogok váltani, azaz számítógépen. Fogok játszani, és sokkal több az FPS, tehát 120 FPS lesz. De ez még nem biztos. De sokat kell ugrálni. Almát felszedjük. Majd később ugye tudjunk aranyalmát csinálni. És akkor gyors megcsináljuk a kőeszközöket. Meg kell egy kard. És a többi cuccot pedig eldobjuk. Ezek nem kellenek. Lehet, hogy később ki tudnám égetni, de nem kell. Se bőr. Mindjárt, hogy ennyi. És akkor kisült. Egyszerű. Szerintem ez a cucca már elmehetnénk bányába. Persze csinálni fogunk ágyat, azt nem szeretném elfelejteni, mert szeretném, ha éjszaka ránk támadnának a szörnyek. Kéne 2 bárány, hogy megadjon az ágy. És szerintem arra fogok menni, bányát keresni. Egyébként egy szép környékre szeretném megépíteni majd a házat. Ezt például csak még egy malacot. És igen, sokan kérdeztétek az előző Minecraft-ba, hogy használok-e csalás vagy 2 inventorit. Természetesen nem használok, ugyanis teljesen 100%-ban semmiféle csalás nélkül szeretném végigjátszani a játékot és az advanced-teket építeni, minden hasonló egyebet. Mert azt nem szeretném, hogy elvesztem az összes cuccomat, hogyha meghalok, de nem fogok használni még 2 inventorit, úgyhogy elmegyünk arra. Jobban kéne vigyázni egyébként az életemre. Talán ott még lesz vas. Ez is az egy egész szép beltér. Az elég szép. Szerintem. Ez a generálás. 1.21 vagyok jelenleg, az a legújabb. Nagyon várom az 1.22, és mindjárt megy a nap. És még kell nekem még 2 bárány,
Nagyon kéne. Nem szeretek meghalni az első nap alatt. Nagyon remélem, hogy fogok találni. Megvan az a második. Hát is már csak akkor egy kéne az ágyhoz. Egy bárány. Ó, talán van báránya. Jelen. Gyere itt. Te kellene fogsz. Gondoljuk majd később. Vagy nem, sem megcsinálom. Kaptam. Na most kéne megnézni mindent. Hogy azt megfulladni. Jó, megkaptam, jó. Ez is később tudunk majd advancement-et csinálni, ha nem vesszük. Gyors, még keresek egy bárányt, mert már tényleg minden éjszaka. Ha dél sincsen, már meglemente ezt mindjárt. Meghalt volt, de nincs. Úgy egy vízbe fulladt. Gyere, nézzük meg. Nem akarsz? Ha? Ha? Jó. Applementem. Jó, nem jó? Itt, ó, az már jó megvan, bárány. Az utolsó. Már elég sok kaját gyűjtöttünk. Meg is van. Jó, első nap készen is van. És hát akkor elkezdünk vasat találni. Kis fa még. Jó. Már. De jó, kis szélecske. De nem csak egy volt itt. Jó, mindegy, nem baj. Jó lenne találnák vast. Vagy szenet legalábbis, az is jó. Szóval, hogy annyira éhezek, és még én is olvas. Szóval az a baj, hogy annyira éhezek, már annyira futkosok, hogy ebbe fog belehalni az éhezésbe. Tehát, hogy van csomó olyan, de nem sütöm ki. Majd később. És nem szeretnék ilyen halni, mert látjátok a olyan csíkomat, hogy már 4,5 lement belőle 10-ből. Mennyi? 7 vas. Na, akkor ebből össze fog csinálni egy csákányt, meg 7 vas, akkor marad még 4. Hát abban tudok szettet csinálni még, de még kell keresni minimum egy ilyen 18 lenne. Amúgy ilyen fából szeretném megcsinálni, nyílt fából a házt, mivel annyira éhes vagyok, úgyhogy muszáj lesz sütnünk. Már több mint 6 lement. Hát van itt vas. Szóval igen, mint említettem, van Dylan X, vagy Dylan, szólítsátok bárhogy. Majd leteszem a linkbe a csatornának a leírását, nézzétek meg mindenféleképpen, nagyon jók a videói. És iratkozzatok fel rá, és akkor, hogyha tetszik persze. A csák, javítom. Amúgy részből van bőven
De vasból, meg szénből, meg annyira kevés, pedig szénből szokott a legtöbb lenni. Volt a kemence, nem? Azt hiszem. Már futni sem tudok, szó szerint annyira éhes vagyok. Már csak 3 darab csíkom maradt. Jó volt a kemence. Oké. Szerintem itt lesz valahol. Muszáj lesz megennem egy más... Azért nem tudok futni, és nagyon rossz. Erre lesz. Annyira beleolvad a környezetbe, hogy elvileg itt kéne lennie valahol. Aztán látom, szent mindig jól jöhet. Jó, hogy nem lesznek, akkor craftolok egy másikat. És hát... nem nagyon látom, úgyhogy muszáj lesz craftolni egy másikat, csak hát... jó, de van. Pont annyi. Most viszont nem megyek el annyira messze. Tévedjek el a kemencétől. Amúgy, az előbb láttam, hogy itt van egy barlang, ha minden igaz, valahol itt volt. Nézem, azt is elvesztettem, de remélem, hogy nem. Én nem látok a lábamtól, bocsánat. Elnézést. Szóval... hol volt? Volt itt a közelben, de nem tudom, hogy hol. Mindegy, nem akarom annyira unalmasítani ezt a részt, úgyhogy nem leszek ilyen. Jó nagyszerű. A steak. Nagyon jó. Ennyi elég is. Egyelőre amúgy így járunk, az nem olyan rossz, szerintem jó, mint ez a világ, az nem kell egy túl se. Úgyhogy így ennyi kb. És akkor most keresünk egy barlangot, vasat, és kb. Ennyit elveszek el a mai részre. Hát nem olyan sokat. Ezt jól lehet találni, mert egyelőre nem tetszik nekem annyi a szív. Persze ezt mondtam az elején, hogy tetsz, várjál csak, hát mégsem olyan rossz. Sőt, még ez a tenger az annyira nem tetszik tényleg ott, mert rossz, de amúgy ez egy elég szép itt. Csak a kérdés már, hogy találok-e bányát. Nagyon remélem. Még egy kis malac, ezt gyors lecsapjuk. Annyi a fa, hogy nem tudok kilátni. Ez egy kis ilyen mocsaras fű, ahogy nézem, de lehet, hogy ideje kiégetni azt a hétfőset, és akkor nem tudom abból valamit csinálni, mondjuk egy kis nadrágot, vagy nem tudom tényleg, de szerintem csákányt fogok leesnek csinálni. Hát figyelj, hogyha nem találunk bányát, akkor lehet, hogy nem sokára hagyom a videót. Ez fájt. Na, ez talán egy... ez nem bánya.
lába, na végre most. Meg szél. Ennek örülök. És ne jöjjön meg semmilyen szörny. Akarok. Ráfogyatom a színre. Minden orvosoljuk. Az a baj, annyira kevés kő van nálam. Én szedünk egy olyan 30-at szerintem. Hallottam egy pókot. Lehet elég lesz egy humusz is. Úgyhogy humusz elég lesz. Most már remélhetőleg biztonságban ki tudom szedni. Ezelőtt is színvonalja. Kraftolok fákját, hogy lássak fent a sötétben. Nem akarom elveszíteni a címat már egyből, úgyhogy kraftolok egy pajzsot. Bőrcsizmákat tudok is kraftolni, és már akkor van is egy, hát fél védelmem, szó szerint épp hogy csak egy fél védelmem van. Sajnos, ha mindegy. És akkor meg is tudom csinálni a pajzsot. És van. Kiégetjük a többit is. Ennyi most jelenleg elég lesz szerintem. És akkor csinálok ebből egy kardot. Erősebb megyek. Vaskard. Már a kőkard az nem sok mindenre elég. De csak úgy tudom. Ez 5 sebez, ez meg 6-ot. Összesen, hogyha ugrok, akkor az 12.